Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt, ahogyan azt megszokhattátok. Csodálatos hétvégét kívánunk mindenkinek, huppanjatok le, lóca, kanapé, fotel, hintaágy, teljesen mindegy. Nézzétek meg a receptet, hát itt egy a lényeg, hogy egy nagyon finom étel készül el, amit nagyon nagy szeretettel ajánlok, májas pecsenye karaj. Nem mindennapi étel, igaz, töltelékkel készül az étel, de mégse fogunk hagyományos módon tölteni. Megmutatom nektek majd pontosan a részleteket. Amit a deszkán láthattok, sajt, vöröshagyma, fokhagyma, krumpli. A krumpliból majd készítek egy nagyon kellemes fűszeres burgonyát. Ennek a fűszereit még nem tettem ki, hamarosan meg fogom tenni. Láthattok zöld aranyat, petrezselymet, főként a töltelékből semmiféleképpen nem hagynám ki. Akinek nincsen esetleg friss petrezselyem, természetesen szárítottal lehet pótolni. Láthattok tejföl, tejszínt, a tejszínre kitérve nagyon sok esetben kérdezitek, hogy cukros, nem cukros, semmiféleképp nem cukros. A habtejszíneknek a fő és nagyon nagy nyomó többségét úgy árulják, hogy sima, hagyományos habtejszín, amiben nincsen semmiféle cukor, tehát ettől nem kell megijedni. Lényegében azért használok habtejszínt, hogy egy nagyon kellemes, krémes állagot adjak majd a tölteléknek. Na még egyszer, tejföl, tejszín, tojást láthattok, kenőmájast. Kenőmájasra kitérve egyetlen egy mondatban, ez egy házi májas, meg tudjátok nézni a receptjét, be fogom linkelni a videó alá. De természetesen akinek nincs otthon házi májasa, viszont van kedvenc májasa, lemegy az üzletbe, megveszi, kezdi csókolom, viszont light tojás, bele lehet tenni a töltelékbe. Láthattok zsírt, házi zsírt, ha nem házi zsír, az sem baj, természetesen liba, kacsa, sertészsírra lehet dolgozni. Láthattok 5 darab zsömlét, egy jópofa karajt, 1100 grammos, bőségesen 5-6 főre tudunk ebből készülni. Láthattok sót, színes borsót, koriandert és egy kevés majorannát. Ennyi az anyagfelhozatal, neki is állunk, és hamarosan összepattintunk egy nagyon finom ételt. Gyors a folyamat, tényleg. Én ajánlom, hogy pakoljátok oda. Elsőként kezdünk a karajjal, természetesen meg fogok pucolni, le fogom hátyázni. Kezdünk! Elsőként, mint említettem nektek, jöhet a karajnak a megpucolása. Hát ebbe a tekintetbe azért kell ezt megtenni, és nem kell teljesen egy grill karaj szintre lepucolni, hogy egy szem hátya sem maradhat rajta. Lényegében az a technológia, azért kell megpucolni, hogy ne ugorjon össze a hús olyan mértékben, ami már kellemetlen lenne. Egyébként, hogyha gondoljátok, ebbe a formába tudjátok, akár 4-5 vágással be lehetne irdalni a húst, én nem így szoktam ezt tenni. Tehát annyit teszek, alászúrok, nagyon-nagyon óvatos voltam most ebben a pillanatban, majd beindulok, és nézzétek meg, szinte minimális hússal le lehet szedni a hátját. Természetesen, ha egy nagyon-nagyon picivel több marad rajta, akkor sincsen semmi gond, hiszen húslevesbe, alaplébe, bármibe ezt a kis hátját el lehet dolgozni. Na, ennyi, szépen megpucolom, felszeletelem, és dolgozunk tovább. Látjátok a folyamatot, nagyon-nagyon egyszerű. Lényegében nem kell mélyre szúrni, hogy minél kevesebb hús húzzatok magatokkal vissza. Látjátok, ennyi az egész. Meg lehet fordítani, és haladni tovább. Teljesen patent, mindjárt meg is vagyok vele. Itt jön egy vastagabb rész, itt jobban alá lehet mányulni. Amikor meg vagyok vele, szeletelem. Ha jön egy kis hús, akkor sincsen semmi probléma, hiszen mondtam, ezekbe a dolgokba el lehet főzni, nagyon-nagyon hasznos, akár még egy csontlébe is oda lehet pakolni. Na, ezt félreteszem, ünnepélyesen, és jöhet a szeletelés. Körülbelül ilyen szeleteket fogok vágni. Nézzétek meg, nagyon-nagyon kellemesek. Ezeket hamarosan épp egy nagyon-nagyon picit meg fogom csak ütni. Mutatom nektek, szépségesek. Nem kell túl vastagra vágni, az a lényeg, és nem is kell majd nagyon szétklopfolni az egészet. 5-6 főre tökéletes az adag. Ezt még ketté vágom, hozom a nejlont, és jöhet a klopfolás.
Indulhat a klopfolás, és tudjátok, ezt úgy szoktam megtenni általában, nejlon között klopfolok, megóvjuk a húsnak a szerkezetét, a deszkának a tisztaságát, Szilvikének és Szokinak a ruházatát. Na, ennyi a történet, nagyon gyorsan ki fogom verni őket, és mint említettem nektek, nem kell nagy mértékben, mutatom is nektek, elkezdem. Éppen azt mondom nektek, hogy megsimogatjuk a karajszeleteket, ennyi, kezit csókolom, tovább nem is ütöm ki. Ilyen formában elvégzem az összesnél, mindjárt fölhajtom a nejlont, hogy ti is lássátok ezt konkrétan, hogy mennyire vannak kikloffolva, tehát az a lényeg, hogy nem kell őket szétverni. Maradjon szavtartalma a húsnak, ne legyen hajszálvékony. Mutatom is nektek, nézzétek meg, gyönyörű, szépen hagytam egy kis vastagságot neki. Itt mondjuk ezt a szélt, egy nagyon picit még megütöm, ennyi volt. Így fogok eljárni összes hússzelettel, és természetesen utána jöhet az ízesítés, fűszerezés. Elkezdtem besózni a hússzeleteket, természetesen a sózást és a fűszerezést is meg fogom oldani a másik oldalon is. Na most klopfolás tekintetében elég az egyik oldalt megütni. Tökéletes, jöhet a színes bors, és lényegében így fogok eljárni a korianderral is. Darálunk egy keveset rá. Amikor ezzel végeztem, jöhet a sütés. Hirtelen ki fogom sütni őket. Nagyon-nagyon kevés ideig természetesen, ne száradjanak ki. Tovább is léphetünk, látjátok, hoztam egy serpenyőt, magammal belehalmoztam egy jó bő evőkanál zsírt, házi zsírt, természetesen, mint mondtam, bármilyen zsíradék jó, és itt láthatjátok, a tűzhelyen föltettem a krumplit, annyi történt, megmostam, összességében csak ketté vágtam, egy kanálsót hozzá fogok tenni, és lényegében kb. Csak egy 10 percig fogom főzni, természetesen ez az idő attól számít, amikor megjött a forrás, tehát az első forrástól számítva 10 perc, utána leveszem, lehűtöm, tehát visszahűtöm, jéghideg vizet teszek rá, és utána fogom a nagyon-nagyon kellemes fűszerekkel összekeverni, na meg ebből a pecsenyelével, ami ebből marad, hiszen ez hozzá fog kerülni. És láthattok 3 darab tojást összesen, ezt ismételten meg fogom főzni az 5 teljes készletből, 2 tojás, 2 nyers tojás majd külön használok föl, 3 darab tojás megy a töltelékbe. Na, ide jöjjön egy nagyon pici só, kb. Ennyi, és a krumplihoz meg teszek egy bőevőkanállal. Ahogy fölforrósodott a zsíradék, jöhet a sütés. Kellőképpen fölhevült a zsíradék, egy nagyon-nagyon picit füstöl, és szoktam volt nektek mondani, nem baj, ha füstöl, ne égjen, ez nagyon-nagyon fontos. Na, hirtelen ki fogom sütni a karajszeleteket, szépen belepumpálok mondjuk 4-et, 4-esével ezt tökéletesen meg lehet tenni, kb. Egy olyan 50 másodperc oldalanként. Eltelt az idő, jöhet az első fordítás, éppen egy nagyon-nagyon pici kis gellert adtunk a húsnak, nézzétek meg, a túloldalt is kb. Ennyi idő, utána elkezdem kipakolni őket, és jöhet a következő formáció. Jöhetnek ki a húsik, nézzétek meg, mind a két oldala gyönyörű szépen elősütve, jöhet a következő forduló, az összes húsival így fogok eljárni. Nagyon-nagyon szépek. Arra oda kell figyelni, nem szabad túlsütni őket. 50 másodperc, plafon. Ennyi. Érdemes egy picit mozgatni őket menet közben, annál szebben és jobban sülnek. Meg vagyunk a húsikkal, megtörtént az elősütés. Hú, ez az enyém, stipi-stopi, ez a legnagyobb szelet. Na, lényegében kipakolom őket, a tűzhelynek ezen oldalát le is zárom. Ez azt jelenti, ezt a pecsenyelét mindjárt félreteszem, föl fogom használni, fő a burgonya, és látjátok, a tojásnál is eltelt a 10 perc, megfogom, viszem a jéghideg csap alá, és 3-4-szer lecserélem a vizet, utána fogom megpucolni, haladunk tovább. Készülhet a töltelék alap, mint látjátok, aprítunk egy kis vöröshagymát, fokhagymát, annyi a technológia, hát lehetőleg minél apróbban vágjátok össze.
Ha esetleg ez valakinek nem sikerül nyilvánvaló az első körbe, akkor nyugodtan, mint mutatom nektek, párszor át lehet így menni a hagymán. Egyébként, hogy egy picit gorombára hagyjátok, akkor sincsen semmi baj az égvilágon. Na, ezt még gyorsan összevágom. A többi hagymával, pontosabban a másik vörös hagymával is ugyanez a helyzet. Fokhagymát megfogom, a szokott módon egyszer megroppantom, és lényegében marad csak a petruska nekünk. Egy ripi-ropi, ezt meg ilyen gorombára vágom össze. Ennyi a technológia. Hagymúcskák összevágva, pontosabban az utolsó gereszt fokhagymával végeztem. Jöhet a petruska, nagyon nagy kedvenc, tudjátok, na amikor ilyen kis zsengék a szárak, természetesen jó sok kötél nélkül össze kell vágni, és lényegében azt szerettem volna mondani, amikor ilyen kis zsenge a szár, nyugodtan és bátran bele lehet tenni. Na, szokásos kupacolás, összefogás, picit aláhajtunk, összetömörítem, és lényegében a szokott módon elkezdem összevágni. Ez nyugodtan lehet goromba, avagy finom. Rátok van bízva. Nyilván én is többször át fogok menni rajta. Összesöpritek, 8-szor, 10-szer át kell menni rajta. Jöhet a hagymák lehúzása, és látjátok, ugyanabban a serpenyőben dolgozom, amiben sütöttük a húst, és természetesen nem mostam ki. Ami itt keletkezett zsiradék, azt meg félretettük a fűszeres burgonyához. Na, jöjjenek a hagymák, belekotrom, és lényegében a szokott módon egyszer le fogom fonnyasztani. Össze fogom egy nagyon-nagyon picit rogyasztani. Épp egy nagyon pici sót tettem hozzá. Figyeljetek oda, ne égjen meg. Ameddig fonnyadnak a hagymák, bátran el tudjuk készíteni a fűszeres burgonyát, picit odébb téve, a kellő időbe felhasználva, és látjátok, beáztattam a zsemléket. Aki gondolja, nyugodtan tejbe, én vízbe áztattam, így fogom kinyomkodni. Nem szeretnék tejet pazarolni, hiszen lesz olyan ízkavalkád itt, hogy semmi értelme tejbe áztatni, de természetesen mindenkire rábízom ezt a dolgot. Jöjjön a pici zsír, amit félretettünk. Hozok egy kanalat, még ki is kotrom. Tudjátok, ebbe sütöttük a húsit. Ezt ráhelyezem, jöhet a fűszerezés. Elsőképpen egy nagyon pici oregánót fogok tenni, mindegyik csapott teáskanál. Tehát jöjjön az oregánó, egy nagyon pici rozmaring, itt még talán egy kicsivel kevesebb, intenzív, piros paprika, ebből jöhet a csapott teljes mértékben. Szerecsendióból mutatom nektek, éppen csak a kanál végére teszek egy ilyen picit, ennyi megy hozzá. Intenzív. Na, fokhagyma művek, fokhagyma por, körülbelül ennyi. Egy nagyon pici tárkony, és azért teszem kézzel, egy nagyon picit össze fogom morzsolni a nagyobb leveleket, egy ilyen csipetnyi jár hozzá. Tökéletes. És jöjjön a só. Itt körülbelül egy ilyen félpupos teáskanállal használok. Megfogom, egyszer összeforgatom, félreteszem, kellő időbe megy a tepsibe. Csű, de jól néz ki. Ezt nézzétek meg. Botrányosan jó. Na, félre is teszem, visszamegyek a hagymákhoz. Elkezdtem kinyomni a zsömléket. Itt fontos megjegyeznem, lehetőleg maximálisan és teljes erőbedobással nyomjátok ki, tehát minél kevesebb víz maradjon benne, azaz szinte semmi. 5-ször, 6-szor, 7-szer, 8-szor, 10-szer át kell nyomni, ami csak ki tud jönni, azt távozzon belőle. Tökéletes. Következhet a töltelék összeállítása, látjátok, megfőztük a tojást, megfogyasztottuk a hagymát, egy picit hagytam hűlni természetesen, úgy kerül majd az áztatott és kinyomkodott zsömléhez. Na, hadd szóljon, első folyamatként jöhetnek a hagymák, vörös hagyma, fokhagyma kombó, minden apró részletét kinyeljük, nagyon-nagyon fontos, tökéletes.
Jöhet hozzá a toigli. Ezt összességében ezzel a nyomóval át fogom csak nyomni, át fogom törni, teljesen mindegy, akár késsel is össze lehet vágni, nyugodtan nagyobb darabokba mehet bele. Pillanatok műve az egész, nézzétek meg. Nagyon-nagyon jó. Jöhet az ucsó. Egyetlen egy mozdulattal át is passzíroztam rajta. Na, tovább lépünk. Jöhet egy darab egész tojás hozzá. Petrezselyemből hozzá fogok kotorni körülbelül ennyit, 1/3 részét. Jöhet a tejszín hozzá, habtejszín természetesen. Ami nem cukros, nagyon-nagyon fontos. Egy pici sót teszek hozzá, és természetesen lehet majd kóstolni. Összességében színes borssal dúsítom az ízeket. És a legutoljára hagytuk a májast, nyilvánvaló, azt kézzel fogom beletenni, és egyetlen egy lendülettel el is kezdem összekeverni ezt a csodás kis tölteléket, idézőjeles tölteléket, mert nem konkrétan betöltünk, hanem egymásra töltünk. Alaposan összekeverem, megkóstolom, ha épp hiányzik valami, akkor pótolom. Ezt a tölteléket akár egy nappal előtte el is lehet készíteni. Betenni a hűtőbe, lefóliázni, kezi csókolom, másnap lehet használni. És ha véletlenül egy nagyon-nagyon pici marad, másnap egy csirkének a combját, mellét be lehet tölteni, pontosan bőr alá tölteni. Nagyon-nagyon kellemes, nézzétek meg. Igazi finom májas töltelék, zsemlés májas töltelék. Kiváló, semmi nem hiányzik belőle. Jöhet a húsok lekenése, betöltése, megtöltése, összetapasztása, teljesen mindegy, hogy mondjam. Na, inkább mutatom nektek értelemszerűen, hogy kell eljárni. Fogtok egy szelet húst, és nyugodtan adhattok a szájának, megfogjátok, ide helyezitek. A legelső szeletet érdemes egy nagyon picit föltámasztani. Na, ha sikerült, tökéletes, mert amikor majd végeztem, akkor az egészet egy picit vissza fogom húzni, az a lényeg, hogy ne dőljön el. Na, jöhet a következő szeletke, lehet adni neki bőséggel, picit el kell rendezni, hozzátapasszuk, és természetesen így fogok eljárni végig, az összes húst így meg fogom kenni. És a végén egy nagyon picit elrendezem, jöhet a fűszeres burgonya. Na, így fogok eljárni végig. Nagyon-nagyon kellemes, jól néz ki, pontosabban majd amikor megsül, akkor meglátjátok, csodás kis élelmiszer. Nagyon finom étel. Ezt ti döntitek el, hogy osszátok el. Ha gondoljátok, és mint említettem, akartok másnapra hagyni, akkor kevesebbet kell tenni. Az összeset föl szeretnétek használni, akkor meg hadd szóljon. Nagyon pipec. Haladunk tovább. Itt kanállal el lehet igazítani esetleg, ha már gondoljátok, rendet lehet csinálni menet közben. Meg vagyunk a töltéssel, és mutatom nektek, utolsó szemig fölhasználtam minden kis tölteléket. Ez rátok van bízva, mi vastagon szeretjük, nagyon-nagyon kellemes. Amit még szeretnék mutatni nektek, itt ez a kis pecsenyelé, nyilvánvaló, nagyon nagy kincs, nem veszik el. Teszek mind a két oldalára, és egy picit rá is csorgatok a tetejére. Jöhet a fűszeres burgonya. Akár bele is lehet önteni, én ezt is kézi munkával szeretem belerakni, és nézzétek meg, nagyon-nagyon fontos, jó 10 percig főztük a krumplit. Majdnem, hogy vajpuha, mutatom nektek a ruganyosságát, de még sincs szétfőzve, tehát ha lehet, figyeljetek oda, sokkal-sokkal jobban mutat így. Szépen megrakom, reszelem a sajtot, hozom a tejfölt, egy darab tojássárgáját, mutatom nektek a továbbiakat. Szépen pakoljátok körbe ezt a kis jóféle alagutat. Már így magába eszméletlen jól néz ki. Azért is mondtam nektek, ünnepi asztal, zokszó nélkül. Akár karácsony, szilveszter, amire csak gondoltok, oda lehet tenni. Megmosom a praclimat, mutatom a továbbiakat.
Innentől kezdve nincs mások hátra, de hát szerintem ti is látjátok. Nagyon-nagyon pozitív. Ezt a picit még rákanalazom itt. Nagyon értékes és finom ízek. Tökéletes. Elkezdtem letolni a sajtot nagylukú reszelővel, akár kicsivel is lehet. Lényegében innentől már nincs egy hosszú munkafolyamat. Összekeverem a tejfölt, a tojásságáját, a sajtnak körülbelül a felét, ráhelyezem a húsra, és lényegében a maradék sajtot meg a tetejére szórom. Azonnal kapcsolom be a sütőt is már. Jöhet a kis keverék összeállítása, tényleg nagyon egyszerű minden. Tojássárgáját hozzápakolom a tejfölhöz. Épp egy nagyon-nagyon pici sót teszek hozzá, nem kell sok. Egy csipet petruska, na jó, legyen 2. Ez bőven elfér, egy természetes folyamat. Elkezdem összekeverni manipulátorral, egy pici habverővel, és lényegében ezután hozzá fogom szórni a sajtnak körülbelül a felét, lényegében lehet egy nagyon picivel több is, vagy akár kevesebb. Na, ennyi volt az egész. Ezt félretesszük ide, hozom a sajtot, átpumpálok belőle, egy kicsit elvegyítem, összedolgozom, itt meg is álltam, és lényegében utána jöhet a húsi tetejére. Pár másodperc az egész, pakolom is rá. Kis csoda. Na, picit magam fele fordítom, hogy érezzük itt a törődést. Ilyen sábokba teszem rá. Nagyon-nagyon pipec, és utána jöhet a maradék sajt. Na, itt még van egy picújnyi, és ezt még az elejére teszem. Nagyon pengettyű, kapcsolom be a sütőt, és hamarosan mutatom nektek. Jaj, de jól néz ki. És nagyon-nagyon finom étel, higgyétek el. Meg fogtok döbbenni, mennyire finom. Na, itt vége, kapcsolom a sütőt, mutatom nektek a továbbiakat. Bocsánat! Nehogy elfelejtsük a színkavalkát. Na meg az ízek! Mehet ez a finomság a sütőbe, 230 fokra föltekertem a sütőt, légkeverés módba fogunk sütni. Nagyon-nagyon fontos, szinte elkészült már az étel, csak egy kis pirt kell adni neki. Na most ez a 230 fok teljes mértékben tökéletes, és így is kb. 20 perc alatt fogunk lenni. Na most, nagyon fontos megjegyeznem, nem kell az órát nézni, tehát itt nem ez a lényeg, hogy 12 vagy 16 perc, azt nézzétek, amikor gyönyörű szépen már krumpli is megsült, rásült egy gyönyörű szép kis sült réteg, elolvadt a sajt, az is kezd megsülni gyönyörű szép aranybarnára, akkor teljes mértékben készen vagytok, tehát nem minden esetben az időt nézni, és mindjárt mutatom nektek ezt a jelenséget, amikor ki fogom kapni, és megmutatom, hogy nézzünk ki. Na, már így magába tökéletes. Behelyezem, hamarosan mutatom nektek. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek a végeredményt. Ezt nézzétek meg, nagyon-nagyon bitangos lett. Na, ebbe a helyzetbe, közben kikapcsolom a sütőt, ebbe a helyzetbe, ahogy szoktam volt mondani, mindenkit türelemre intek, 8-10 percig kell hagyni pihenni, hagyj hűljön egy kicsit, természetesen utána kitállalva mutatom nektek, hogyan is nézünk ki. Én azt mondom nektek, fergetegesen néz ki. Megvan egy picit antikolva, látjátok, kemencés hatás, ez itt a lényeg, így szeretjük. Hamarosan mutatom nektek. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek a májas pecsenyét, és még halljátok, szellőztet a sütő, annyira friss a dolog. Tehát nem vártunk sokáig a kihűléssel sem, nagyon gyorsan be fogjuk puszilni, és mindenkinek természetesen azt ajánlom, mint sok-sok ételnél, ez is az a fajta étel, amikor frissen, ahogy kijött a sütőből, természetesen egy nagyon picit várni kell, ki kell tálalni. Na most abban az esetben sincsen semmi probléma, ha mondjuk ebből megmaradna holnapra, ugyanúgy a sütőbe vissza lehet melegíteni.
Próbáljátok ki, csodálatos ízvilág, nagyon kellemes megjelenés, és esetleg még ötletet adva nektek, és aki esetleg még szereti a gombát, nyugodtan egy kis gomba finzen, egy kis gomba pépet, aprított gombát, pirított gombát ebbe a töltelékbe bele lehet tenni, vagy aki már olyan nagy szakértő, az piríthat mellé egy kis pecsenyemájat, libamájat, kacsamájat, csirkemájat, az is nagyon jól áll neki. Fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el majd nagyon jó egészséggel, most hát meg a szellőztetés halljátok, tehát fogadjátok sok szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, próbáljátok ki, és mint azt is említettem nektek, akár az ünnepi asztalra, én azt mondom, hogy minden zokszó nélkül fölpakolható. Szavaztok, jó egészséget kívánok, jó étvágyat hozzá, további szép hétvégét, sziasztok!